The Devoted Friend. A short story written by Oscar Wilde and read for you in both Hungarian and English. Please enjoy. One morning the old water rat put his head out of his hole. He had bright beady eyes and stiff grey whiskers, and his tail was like a long bit of black India rubber. The little ducks were swimming about in the pond, looking just like a lot of yellow canaries, and their mother, who was pure white with real red legs, was trying to teach them how to stand on their heads in the water. Egy reggel az öreg vízipatkány kidugta a fejét az odójából. Fényes, gyöngyszerű szemei voltak, merev szürke bajusza, és a farka olyan volt, mint egy hosszú fekete gumidarab. A kiskacsák a tóban úszkáltak, és úgy néztek ki, mint egy csapat sárga kanári, anyjuk pedig, aki tiszta fehér volt igazi piros lábakkal, próbálta megtanítani őket arra, hogyan álljanak fejen a vízben. You will never be in the best society unless you can stand on your heads, she kept saying to them, and every now and then she showed them how it was done. But the little ducks paid no attention to her. They were so young that they did not know what an advantage it is to be in society at all. Sosem lesztek a legjobb társaság részei, ha nem tudtok fejen állni, mondogatta nekik, és időnként megmutatta, hogyan kell csinálni. De a kiskacsák egyáltalán nem figyeltek rá. Olyan fiatalok voltak, hogy fogalmuk sem volt, milyen előnyös dolog a társasághoz tartozni. What disobedient children, cried the old water rat. They really deserve to be drowned. Milyen engedetlen gyerekek, kiáltotta az öreg vízipatkány. Igazán megérdemelnék, hogy megfulladjanak. Nothing of the kind, answered the duck. Everyone must make a beginning, and parents cannot be too patient. Szó sincs róla, válaszolta a kacsa. Mindenkinek el kell kezdenie valahol, és a szülőknek nem szabad türelmetlennek lenniük. Ah, I know nothing about the feelings of parents, said the water rat. I am not a family man. In fact, I have never been married, and I never intend to be. Love is all very well in its way, but friendship is much higher. Indeed, I know of nothing in the world that is either nobler or rarer than a devoted friendship. Oh, semmit sem tudok a szülők érzéseiről, mondta a vízipatkány. Én nem vagyok családos ember. Valójában sosem házasodtam meg, és nem is szándékozom. A szerelem rendben van a maga módján, de a barátság sokkal magasztosabb. Tényleg, nem ismerek semmi nemesebbet vagy ritkábbat a világon, mint egy odaadó barátságot. And what, pray, is your idea of the duties of a devoted friend? Asked a green linnet, who was sitting in a willow tree hard by, and had overheard the conversation. És mondd csak, szerinted mi az odaadó barát kötelessége? Kérdezte egy zöld csíz, aki egy közeli fűzfán ült, és hallotta a beszélgetést. Yes, that is just what I want to know, said the duck, and she swam away to the end of the pond, and stood upon her head, in order to give her children a good example. Igen, pontosan ezt akarom tudni, mondta a kacsa, és elúszott a tó végébe, majd fejen állt, hogy jó példát mutasson a gyerekeinek. What a silly question, cried the water rat. I should expect my devoted friend to be devoted to me, of course. Micsoda buta kérdés, kiáltotta a vízipatkány. Természetesen azt várnám, hogy az odaadó barátom legyen odaadó irántam. And what would you do in return? Said the little bird, swinging upon a silver spray, and flapping his tiny wings. És mit tennél cserébe? Kérdezte a kismadár, egy ezüstös ágon hintázva és apró szárnyaival csapkodva. I don't understand you, answered the water rat. Nem értelek, válaszolta a vízipatkány. Let me tell you a story on the subject, said the linnet. Hadd meséljek neked egy történetet erről, mondta a csíz. Is the story about me? Asked the water rat. If so, I will listen to it, for I am extremely fond of fiction. A történet rólam szól, kérdezte a vízipatkány. Ha igen, meghallgatom, mert nagyon szeretem a fikciót. It is applicable to you, answered the linnet, and he flew down, and alighting upon the bank, he told the story of the devoted friend. Kapcsolódik hozzád, válaszolta a csíz, és leszállt a partra, hogy elmesélje az odaadó barát történetét. Once upon a time, said the linnet,
There was an honest little fellow named Hans. Egyszer volt, hol nem volt, kezdte a Cheese. Élt egyszer egy becsületes kis fickó, akit Hansonnak hívtak. Was he very distinguished? Asked the water rat. Nagyon kiemelkedő volt, kérdezte a vízipatkány. No, answered the linnet. I don't think he was distinguished at all, except for his kind heart and his funny round good-humored face. He lived in a tiny cottage all by himself, and every day he worked in his garden. In all the countryside there was no garden so lovely as his. Sweet William grew there, and gillyflowers and shepherds, purses and fair maids of France. There were damask roses, and yellow roses, lilac crocuses, and gold, purple violets and white. Columbine and ladysmock, marjoram and wild basil, the cowslip and the flower de luce, the daffodil and the clove pink bloomed or blossomed in their proper order as the months went by, one flower taking another flower's place, so that there were always beautiful things to look at, and pleasant odors to smell. Nem, felelte a Cheese, szerintem egyáltalán nem volt kiemelkedő, kivéve jószívűségét és mókás, kerek, jókedvű arcát. Egy aprócska házikóban élt egymagában, és minden nap a kertjében dolgozott. Az egész környéken nem volt nála szebb kert. Náluk nőtt a szegfűszeg, a virágszegfű, a pásztortáska, a francia szüzek virága. Voltak damaszkuszi rózsák, sárga rózsák, orgonalila krókuszok, arany, lila és fehér ibolyák. Harenglab, tijolto galage, majorana. És vadbazsalikom, kankalin és íris, nárcisz és szegfű virágoztak az évszakok során egymás után, így mindig volt, amit csodálni és illatozni lehetett. Little Hans had a great many friends, but the most devoted friend of all was Big Hugh the miller. Indeed, so devoted was the rich miller to little Hans, that he would never go by his garden without leaning over the wall and plucking a large nosegay, or a handful of sweet herbs, or filling his pockets with plums and cherries if it was the fruit season. A kis Hansonnak sok barátja volt, de a legodaadóbb barátja Nagy Huk, a Molnár volt. Olyannyira odaadó volt a gazdag Molnár a kis Heinz iránt, hogy sosem ment el a kertje mellett anélkül, hogy ne hajolt volna át a kerítésen, hogy egy nagy csokrot szedjen, egy marék fűszernövényt tépjen, vagy gyümölcsszezon idején meg ne tömje a zsebeit szilvával és cseresznyével. Real friends should have everything in common, the miller used to say, and little Hans nodded and smiled, and felt very proud of having a friend with such noble ideas. Az igazi barátoknak mindent meg kell osztaniuk, szokta mondani a Molnár, és a kis Heinz bólogatott és mosolygott. Nagyon büszke volt rá, hogy ilyen nemes eszmékkel rendelkező barátja van. Sometimes indeed, the neighbors thought it strange that the rich miller never gave little Hans anything in return, though he had 100 sacks of flour stored away in his mill, and 6 milch cows, and a large flock of woolly sheep. But Hans never troubled his head about these things. And nothing gave him greater pleasure than to listen to all the wonderful things the miller used to say about the unselfishness of true friendship. Néha a szomszédok furcsálták, hogy a gazdag Molnár soha semmit sem adott vissza a kis Hansonnak, pedig a malmában 100 zsák liszt volt elraktározva, 6 fejős tehene és egy nagy nyájat gyapjas juhai. De Hansot ezek a dolgok sosem zavarták, és semmi nem okozott neki nagyobb örömet, mint hallgatni a Molnár csodálatos beszédeit az igazi barátság önzetlenségéről. So little Hans worked away in his garden. During the spring, the summer, and the autumn he was very happy, but when the winter came and he had no fruit or flowers to bring to the market, he suffered a good deal from cold and hunger, and often had to go to bed without any supper but a few dried pears or some hard nuts. In the winter, also, he was extremely lonely, as the miller never came to see him then. Így a kis Heinz szorgosan dolgozott a kertjében. Tavasszal, nyáron és ősszel nagyon boldog volt, de amikor eljött a tél, és nem volt gyümölcs vagy virág, amit a piacra vihetett volna, sokat szenvedett a hidegtől és az éhségtől, és gyakran kellett úgy lefeküdnie, hogy csak néhány szárított körte vagy kemény dió volt a vacsorája. Télen ráadásul nagyon magányos volt, mivel a Molnár sosem látogatta meg ilyenkor. There is no good in my going to see little Hans as long as the snow lasts, the miller used to say to his wife, for when people are in trouble they should be left alone, and not be bothered by visitors.
That at least is my idea about friendship, and I am sure I am right. So I shall wait till the spring comes, and then I shall pay him a visit, and he will be able to give me a large basket of primroses, and that will make him so happy. Nincs értelme meglátogatni a kis hansot, amíg tart a hó, szokta mondani a Molnár a feleségének, mert amikor az emberek bajban vannak, békén kell hagyni őket, és nem szabad zavarni látogatókkal. Ez az én elképzelésem a barátságról, és biztos vagyok benne, hogy igazam van. Így hát megvárom a tavaszt, akkor meglátogatom, és majd adhat nekem egy nagy kosárka kankalint, amitől boldog lesz. How well you talk, said the miller's wife, pouring herself out a large glass of warm ale. Really I feel quite drowsy. It is just like being in church. Milyen jól beszélsz, mondta a Molnár felesége, miközben egy nagy pohár meleg sört töltött magának. Valóban egészen elálmosít. Olyan, mintha templomban lennék. Lots of people act well, answered the miller, but very few people talk well, which shows that talking is much the more difficult thing of the two, and much the finer thing also. And he looked sternly across the table at his little son, who felt so ashamed of himself that he hung his head down, and grew quite scarlet, and began to cry into his tea. However, he was so young that you must excuse him. Sokan tudnak jól cselekedni, felelte a Molnár, de nagyon kevesen tudnak jól beszélni, ami azt mutatja, hogy a beszéd sokkal nehezebb dolog a kettő közül, és sokkal kifinomultabb is. És szigorúan nézett át az asztalon a kisfiára, aki annyira elszégyelte magát, hogy lehajtotta a fejét. Teljesen elvörösödött, és sírni kezdett a teájába. Azonban olyan fiatal volt, hogy ezt el kell neki nézni. Is that the end of the story? Asked the water rat. Ez a történet vége? Kérdezte a vízipatkány. Certainly not, answered the linnet. That is the beginning. Természetesen nem, válaszolta a cheese, ez csak a kezdet. Then you are quite behind the age, said the water rat. Every good storyteller nowadays starts with the end, and then goes on to the beginning, and concludes with the middle. That is the new method. I heard all about it the other day from a critic who was walking round the pond with a young man. He spoke of the matter at great length, and I am sure he must have been right, for he had blue spectacles and a bald head, and whenever the young man made any remark, he always answered pooh. But pray go on with your story. I like the miller immensely. I have all kinds of beautiful sentiments myself, so there is a great sympathy between us. Akkor te teljesen le vagy maradva, mondta a vízipatkány. Manapság minden jó mesemondó a végével kezdi, aztán jön a kezdet, és a közepével zár. Ez az új módszer. Nemrég hallottam róla egy kritikustól, aki egy fiatalemberrel sétált a tó körül. Nagyon hosszan beszélt róla, és biztosan igaza volt, mert kék szemüvege és kopasz feje volt, és amikor a fiatalember bármit mondott, mindig azt válaszolta, hogy ha. De kérlek, folytasd a történetet. Nagyon kedvelem a Molnárt. Nekem is sok szép érzésem van, így nagy a szimpátia közöttünk. Well, said the linnet, hopping now on one leg and now on the other, as soon as the winter was over, and the primroses began to open their pale yellow stars, the miller said to his wife that he would go down and see little Hans. Nos, mondta a cheese, most az egyik lábán ugrálva, majd a másikon, amint vége lett a télnek. És a kankalinok kinyitották halványsárga csillagaikat. A Molnár azt mondta a feleségének, hogy lemegy meglátogatni a kis Hansot. Why, what a good heart you have, cried his wife. You are always thinking of others. And mind you take the big basket with you for the flowers. Milyen jó szíved van, kiáltott fel a felesége. Mindig másokra gondolsz. És ne felejtsd el elvinni a nagy kosarat a virágokhoz. So the miller tied the sails of the windmill together with a strong iron chain, and went down the hill with the basket on his arm. Így hát a Molnár erős vaslánccal összekötötte a szélmalom vitorláit, és lement a dombról, a karján a kosárral. Good morning, little Hans, said the miller. Jó reggelt, kis Heinz, mondta a Molnár. Good morning, said Hans, leaning on his spade, and smiling from ear to ear. Jó reggelt, mondta Heinz, ásójára támaszkodva, és füligérő mosollyal.
And how have you been all the winter? Said the miller. És hogy telt a teld? Kérdezte a molnár. Well, really, cried Hans. It is very good of you to ask, very good indeed. I am afraid I had rather a hard time of it, but now the spring has come, and I am quite happy, and all my flowers are doing well. Hát, igazán, kiáltott fel Heinz. Nagyon kedves tőled, hogy érdeklődsz, igazán nagyon kedves. Azt hiszem, elég nehéz időszakom volt, de most már itt a tavasz, és nagyon boldog vagyok, és az összes virágom jól van. We often talked of you during the winter, Hans, said the miller, and wondered how you were getting on. Sokat beszéltünk rólad télen, Heinz, mondta a molnár, és azon tűnődétéünk, hogyan boldogulsz. That was kind of you, said Hans. I was half afraid you had forgotten me. Ez kedves tőletek, mondta Heinz. Féltem, hogy talán elfelejtettetek. Hans, I am surprised at you, said the miller. Friendship never forgets. That is the wonderful thing about it. But I am afraid you don't understand the poetry of life. How lovely your primroses are looking, by the by. Heinz, meglepsz, mondta a molnár. A barátság sosem felejt. Ez az, ami csodálatos benne, de attól tartok, nem érted az élet költészetét. Egyébként milyen szépen mutatnak a kankalinjaid. They are certainly very lovely, said Hans, and it is a most lucky thing for me that I have so many. I am going to bring them into the market and sell them to the burgomaster's daughter, and buy back my wheelbarrow with the money. Valóban nagyon szépek, mondta Heinz, és nagy szerencsémre sok van belőlük. Be fogom vinni őket a piacra, eladom a polgármester lányának, és a pénzből visszaveszem a talicskámat. Buy back your wheelbarrow. You don't mean to say you have sold it. What a very stupid thing to do. Visszavenni a talicskádat. Nemond, hagi a ladtad. Milyen butaság volt. Well, the fact is, said Hans, that I was obliged to. You see, the winter was a very bad time for me, and I really had no money at all to buy bread with, so I first sold the silver buttons off my Sunday coat, and then I sold my silver chain, and then I sold my big pipe, and at last I sold my wheelbarrow. But I am going to buy them all back again now. Nos, az az igazság, mondta Heinz, hogy kénytelen voltam. Látod, a tél nagyon nehéz időszak volt számomra, és egyáltalán nem volt pénzem kenyeret venni. Először eladtam az ezüst gombokat a vasárnapi kabátomról, aztán az ezüst láncomat, majd a nagypipámat, végül pedig a talicskámat. De most mindent vissza fogok vásárolni. Hans, said the miller, I will give you my wheelbarrow. It is not in very good repair. Indeed, one side is gone, and there is something wrong with the wheel spokes, but in spite of that I will give it to you. I know it is very generous of me, and a great many people would think me extremely foolish for parting with it, but I am not like the rest of the world. I think that generosity is the essence of friendship, and besides I have got a new wheelbarrow for myself. Yes, you may set your mind at ease. I will give you my wheelbarrow. Heinz, mondta a molnár, odaadom neked a talicskámat. Igaz, nincs túl jó állapotban. Az egyik oldala hiányzik, és valami baj van a küllőkkel is, de mindezek ellenére odaadom neked. Tudom, hogy ez nagyon nagy lelkű tőlem, és sokan ostobaságnak tartanák, hogy megválok tőle, de én nem vagyok olyan, mint a többiek. Szerintem a nagy lelkűség a barátság lényege. Ráadásul én már vettem magamnak egy új talicskát. Igen, nyugodj meg, oda fogom adni neked a talicskámat. Well, really, that is generous of you, said little Hans, and his funny round face glowed all over with pleasure. I can easily put it in repair, as I have a plank of wood in the house. Nos, ez igazán nagy lelkű tőled, mondta kis Heinz, és vicces, kerek arca teljesen ragyogott az. Örömtől. Könnyen meg tudom javítani, mivel van egy deszkám a házban. A plank of wood, said the miller. Why, that is just what I want for the roof of my barn. There is a very large hole in it, and the corn will all get damp if I don't stop it up. How lucky you mentioned it. It is quite remarkable how one good action always breeds another. I have given you my wheelbarrow, and now you are going to give me your plank. Of course, the wheelbarrow is worth far more than the plank,
but true friendship never notices things like that. Pray get it at once, and I will set to work at my barn this very day. Egy deszka, mondta a Molnár. Nos, pontosan erre van szükségem a pajtám tetejére. Van rajta egy nagyon nagy lyuk, és a gabona teljesen átnedvesedik, ha nem zárom le. Milyen szerencse, hogy megemlítetted. Elképesztő, hogy egy jó cselekedet mindig hogyan szül egy másikat. Odaadtam neked a talicskámat, és most te fogsz nekem adni egy deszkát. Természetesen a talicska sokkal többet ér, mint a deszka, de az igazi barátság sosem figyel ilyen dolgokra. Hozd elő gyorsan, és még ma nekilátok a pajtám javításának. Certainly, cried little Hans, and he ran into the shed and dragged the plank out. Természetesen kiáltotta kis Heinz, és beszaladt a fészerbe, majd előhúzta a deszkát. It is not a very big plank, said the miller looking at it, and I am afraid that after I have mended my barn roof there won't be any left for you to mend the wheelbarrow with, but of course that is not my fault. And now, as I have given you my wheelbarrow, I am sure you would like to give me some flowers in return. Here is the basket, and mind you fill it quite full. Ez nem túl nagy deszka, mondta a Molnár, miközben nézte, és attól tartok, hogy miután megjavítottam vele a pajtám tetejét, nem marad belőle, hogy megjavítsd a talicskádat, de természetesen ez nem az én hibám. És most, hogy odaadtam neked a talicskámat, biztos vagyok benne, hogy szeretnél cserébe néhány virágot adni nekem. Itt van a kosár, és ügyelj arra, hogy teljesen megtőlöd. Quite full, said little Hans rather sorrowfully, for it was really a very big basket, and he knew that if he filled it he would have no flowers left for the market, and he was very anxious to get his silver buttons back. Teljesen tele? Kérdezte kis Heinz kissé szomorúan, mert ez valóban egy nagyon nagy kosár volt, és tudta, hogy ha megtölti, nem marad virága a piacra, pedig nagyon szeretné visszakapni az ezüst gombjait. Well, really, answered the miller, as I have given you my wheelbarrow, I don't think that it is much to ask you for a few flowers. I may be wrong, but I should have thought that friendship, true friendship, was quite free from selfishness of any kind. Nos, valóban, válaszolta a Molnár, mivel odaadtam neked a talicskámat, nem gondolom, hogy sok lenne kérni néhány virágot. Lehet, hogy tévedek, de azt gondoltam, hogy a barátság, az igazi barátság teljesen mentes bármilyen önzéstől. My dear friend, my best friend, cried little Hans, you are welcome to all the flowers in my garden. I would much sooner have your good opinion than my silver buttons any day. And he ran and plucked all his pretty primroses, and filled the miller's basket. Kedves barátom, legjobb barátom, kiáltotta kis Heinz, szívesen neked adom a kertem. Összes virágát. Sokkal szívesebben veszem a jó véleményedet, mint az ezüst gombjaimat, bármikor, és futott, hogy leszedje az összes szép kankalint, és megtöltötte velük a Molnár kosarát. Goodbye, little Hans, said the miller, as he went up the hill with the plank on his shoulder, and the big basket in his hand. Viszlát, kis Heinz, mondta a Molnár, miközben felment a dombra a vállán a deszkával és a kezében a nagy kosárral. Goodbye, said little Hans, and he began to dig away quite merrily. He was so pleased about the wheelbarrow. Viszlát, mondta kis Heinz, és vidáman ásni kezdett. Olyan boldog volt a talicska miatt. The next day he was nailing up some honeysuckle against the porch, when he heard the miller's voice calling to him from the road. So he jumped off the ladder and ran down the garden and looked over the wall. Másnap éppen loncot szögezett a tornácra, amikor meghallotta a Molnár hangját, ahogy az útról kiabált neki. Leszaladt a létráról, átfutott a kertben, és kinézett a falon. There was the miller with a large sack of flour on his back. Ott állt a Molnár egy nagy zsákliszttel a hátán. Dear little Hans, said the miller, would you mind carrying this sack of flour for me to market? Kedves kis Heinz, mondta a Molnár, nem vinnéd el ezt a zsáklisztet a piacra helyettem? Oh, I am so sorry, said Hans, but I am really very busy today. I have got all my creepers to nail up, and all my flowers to water, and all my grass to roll. Ó, nagyon sajnálom, mondta Heinz,
de ma tényleg nagyon elfoglalt vagyok. Az összes futónövényt fel kell szögeznem, a virágaimat meg kell öntöznöm, és a füvemet le kell hengereznem. Well, really, said the miller, I think that, considering that I am going to give you my wheelbarrow, it is rather unfriendly of you to refuse. Nos, igazán, mondta a molnár, úgy gondolom, figyelembe véve, hogy oda fogom adni neked a talicskámat, elég barátságtalan dolog tőled visszautasítani. Oh, don't say that, cried little Hans. I wouldn't be unfriendly for the whole world, and he ran in for his cap and trudged off with the big sack on his shoulders. Ó, ne mondd ezt, kiáltotta kis Heinz, a világ minden kincséért sem lennék barátságtalan. És beszaladt a sapkájáért, majd nekivágott az útnak a nagy zsákkal a vállán. It was a very hot day, and the road was terribly dusty, and before Hans had reached the 6th milestone he was so tired that he had to sit down and rest. However, he went on bravely, and at last he reached the market. After he had waited there some time, he sold the sack of flour for a very good price, and then he returned home at once, for he was afraid that if he stopped too late he might meet some robbers on the way. Nagyon forró nap volt, az út rettenetesen poros, és mire Heinz elérte a 6. mérföldkövet, annyira elfáradt, hogy le kellett ülnie pihenni. Azonban bátran tovább indult, és végül elérte a piacot. Miután ott egy ideig várt, nagyon jó áron eladta a lisztes zsákot, és azonnal hazafelé indult, mert attól félt, ha túl sokáig marad, útközben rablókkal találkozhat. It has certainly been a hard day, said little Hans to himself as he was going to bed, but I am glad I did not refuse the miller, for he is my best friend, and besides, he is going to give me his wheelbarrow. Ez bizony kemény nap volt, mondta magának kis Heinz, miközben lefeküdt aludni. De örülök, hogy nem utasítottam vissza a molnárt, hiszen ő a legjobb barátom, és ráadásul oda fogja adni nekem a talicskáját. Early the next morning the miller came down to get the money for his sack of flour, but little Hans was so tired that he was still in bed. Másnap kora reggel a molnár lejött, hogy elhozza a pénzt a lisztes zsákért, de kis Heinz annyira fáradt volt, hogy még mindig az ágyban feküdt. Upon my word, said the miller, you are very lazy. Really, considering that I am going to give you my wheelbarrow, I think you might work harder. Idleness is a great sin, and I certainly don't like any of my friends to be idle or sluggish. You must not mind my speaking quite plainly to you. Of course I should not dream of doing so if I were not your friend. But what is the good of friendship if one cannot say exactly what one means? Anybody can say charming things and try to please and to flatter, but a true friend always says unpleasant things, and does not mind giving pain. Indeed, if he is a really true friend he prefers it, for he knows that then he is doing good. Az én szavamra, mondta a molnár, te nagyon lusta vagy. Komolyan, figyelembe véve, hogy oda akarom adni neked a talicskámat, szerintem keményebben kellene dolgoznod. A lustaság nagy bűn, és én biztosan nem szeretem, ha bármelyik barátom tétlen vagy tunya. Ne zavartasd magad, hogy ilyen egyenesen beszélek veled. Természetesen eszembe sem jutna ilyet tenni, ha nem lennék a barátod. De mi haszna van a barátságnak, ha az ember nem mondhatja el pontosan, amit gondol? Bárki mondhat bájos dolgokat, próbálhat kedveskedni és hízelegni, de egy igazi barát mindig kellemetlen dolgokat mond, és nem bánja, ha fájdalmat okoz. Valójában, ha igazán jó barát, inkább előnyben részesíti ezt, mert tudja, hogy így jót tesz. I am very sorry, said little Hans, rubbing his eyes and pulling off his nightcap, but I was so tired that I thought I would lie in bed for a little time and listen to the birds singing. Do you know that I always work better after hearing the birds sing? Nagyon sajnálom, mondta kis Heinz, megdörzsölve a szemét, és lehúzva a hálósapkáját, de annyira fáradt voltam, hogy úgy gondoltam, egy kicsit az ágyban maradok, és hallgatom a madarak énekét. Tudod, mindig jobban dolgozom, miután hallottam a madarak éneklését. Well, I am glad of that, said the miller, clapping little Hans on the back, for I want you to come up to the mill as soon as you are dressed, and mend my barn roof for me. Nos, ennek örülök, mondta a molnár, megveregetve kis Heinz hátát, mert azt akarom,
hogy amint felöltöztél, gyere fel a malomba, és javítsd meg nekem a csűrtetőjét. Poor little Hans was very anxious to go and work in his garden, for his flowers had not been watered for 2 days, but he did not like to refuse the miller, as he was such a good friend to him. Szegény kis Heinz nagyon szeretett volna dolgozni a kertjében, mert 2 napja nem öntözte meg a virágait, de nem akarta visszautasítani a Molnárt, hiszen olyan jó barátja volt. Do you think it would be unfriendly of me if I said I was busy? He inquired in a shy and timid voice. Szerinted barátságtalan dolog lenne tőlem, ha azt mondanám, hogy elfoglalt vagyok? Kérdezte félénk és bizonytalan hangon. Well, really, answered the miller. I do not think it is much to ask of you, considering that I am going to give you my wheelbarrow, but of course if you refuse I will go and do it myself. Nos, igazán válaszolta a Molnár, nem gondolom, hogy sokat kérek tőled, tekintve, hogy neked adom a talicskámat. De természetesen, ha visszautasítod, magam fogom megcsinálni. Oh, on no account, cried little Hans, and he jumped out of bed and dressed himself and went up to the barn. Oh! Semmiképp sem, kiáltotta kis Heinz, és kiugrott az ágyból, felöltözött, és felment a csűrhöz. He worked there all day long till sunset, and at sunset the miller came to see how he was getting on. Egész napot dolgozott, egészen napnyugtáig, és napnyugtakor a Molnár eljött, hogy megnézze, hogyan halad. Have you mended the hole in the roof yet, little Hans? Cried the miller in a cheery voice. Megjavítottad már a lyukat a tetőn, kis Heinz? Kiáltotta a Molnár vidám hangon. It is quite mended, answered little Hans, coming down the ladder. Teljesen megjavítottam, válaszolta kis Heinz, miközben lejött a létrán. Ah, said the miller, there is no work so delightful as the work one does for others. Ó, mondta a Molnár, nincs olyan örömteli munka, mint az, amit másokért végzünk. It is certainly a great privilege to hear you talk, answered little Hans, sitting down and wiping his forehead. A very great privilege, but I am afraid I shall never have such beautiful ideas as you have. Bizonyára nagy kiváltság hallgatni, ahogy beszélsz, válaszolta kis Heinz, miközben leült, és megtörölte a homlokát. Nagyon nagy kiváltság. De attól tartok, nekem sosem lesznek olyan szép gondolataim, mint neked. Oh, they will come to you, said the miller, but you must take more pains. At present you have only the practice of friendship. Some day you will have the theory also. Oh, ezek majd megjönnek neked, mondta a Molnár, de több erőfeszítést kell tenned. Jelenleg csak a barátság gyakorlata van meg neked. Egy nap azonban a teóriája is meg lesz. Do you really think I shall? Asked little Hans. Tényleg úgy gondolod, hogy meg lesz? Kérdezte kis Heinz. I have no doubt of it, answered the miller. But now that you have mended the roof, you had better go home and rest, for I want you to drive my sheep to the mountain tomorrow. Egyáltalán nem kételkedem benne, válaszolta a Molnár, de most, hogy megjavítottad a tetőt, jobb, ha hazamész, és pihensz, mert holnap el kell hajtanod a ujjaimat a hegyre. Poor little Hans was afraid to say anything to this, and early the next morning the miller brought his sheep round to the cottage, and Hans started off with them to the mountain. It took him the whole day to get there and back, and when he returned he was so tired that he went off to sleep in his chair, and did not wake up till it was broad daylight. Szegény kis Heinz félt bármit is mondani erre, és másnap kora reggel a Molnár elhozta a juhait a kunyhóhoz, Heinz pedig elindult velük a hegyre. Egész napjába telt, hogy eljusson oda. És vissza, és amikor hazatért, olyan fáradt volt, hogy elaludt a székében, és csak akkor ébredt fel, amikor már teljesen világos volt. What a delightful time I shall have in my garden, he said, and he went to work at once. Milyen csodálatos időt fogok tölteni a kertemben, mondta, és azonnal munkához látott. But somehow he was never able to look after his flowers at all, for his friend the miller was always coming round and sending him off on long errands, or getting him to help at the mill. Little Hans was very much distressed at times, as he was afraid his flowers would think he had forgotten them,
But he consoled himself by the reflection that the miller was his best friend. Besides, he used to say, he is going to give me his wheelbarrow, and that is an act of pure generosity. De valahogy sosem tudott igazán a virágaira figyelni, mert a barátja, a molnár, mindig megjelent, és hosszú megbízásokra küldte, vagy a malomban dolgoztatta. Kis Heinz sokszor nagyon elkeseredett, mert attól félt, hogy a virágai azt gondolják, elfeledkezett róluk, de azzal vigasztalta magát, hogy a molnár a legjobb barátja. Egyébként szokta mondani, oda fogja adni nekem a talicskáját, és ez a tiszta nagy lelkűség cselekedete. So little Hans worked away for the miller, and the miller said all kinds of beautiful things about friendship, which Hans took down in a notebook, and used to read over at night, for he was a very good scholar. Így kis Heinz dolgozott a molnárnak, a molnár pedig mindenféle gyönyörű dolgot mondott a barátságról, amiket Heinz lejegyzett egy füzetbe, és éjszakánként újra meg újra elolvasta őket, mert nagyon jó tanuló volt. Now it happened that one evening little Hans was sitting by his fireside when a loud rap came at the door. It was a very wild night, and the wind was blowing and roaring round the house so terribly that at first he thought it was merely the storm. But a second rap came, and then a third louder than any of the others. Történt egyszer, hogy egy este kis Heinz a kandallója mellett ült, amikor hangos kopogás hallatszott az ajtón. Nagyon vad éjszaka volt, a szél olyan erősen fújt és tombolt a ház körül, hogy először azt hitte, csak a viharaz. De jött egy második kopogás, majd egy harmadik, ami hangosabb volt, mint az előzőek. It is some poor traveler, said little Hans to himself, and he ran to the door. Valami szegény utazó lehet, mondta magában kis Heinz, és az ajtóhoz szaladt. There stood the miller with a lantern in one hand and a big stick in the other. Ott állt a molnár, egyik kezében egy lámpással, a másikban pedig egy nagy bottal. Dear little Hans, cried the miller, I am in great trouble. My little boy has fallen off a ladder and hurt himself, and I am going for the doctor. But he lives so far away, and it is such a bad night, that it has just occurred to me that it would be much better if you went instead of me. You know I am going to give you my wheelbarrow, and so, it is only fair that you should do something for me in return. Kedves kis Heinz, kiáltotta a molnár. Nagy bajban vagyok. A kisfiam leesett egy létráról és megsérült, és éppen az orvosért indulok. De olyan messze lakik, és olyan rossz az éjszaka, hogy éppen most jutott eszembe, sokkal jobb lenne, ha te mennél helyettem. Tudod, neked fogom adni a talicskámat, így igazán igazságos lenne, ha cserébe tennél értem valamit. Certainly, cried little Hans. I take it quite as a compliment you're coming to me, and I will start off at once. But you must lend me your lantern, as the night is so dark that I am afraid I might fall into the ditch. Természetesen, kiáltotta kis Heinz. Igazi megtiszteltetésnek veszem, hogy hozzám jöttél, és azonnal indulok. De kölcsön kell adnod a lámpásodat, mert az éjszaka olyan sötét, hogy attól tartok, beleesnék az árokba. I am very sorry, answered the miller, but it is my new lantern, and it would be a great loss to me if anything happened to it. Nagyon sajnálom, felelte a molnár, de ez az új lámpásom, és nagy veszteség lenne, ha bármi baja esne. Well, never mind, I will do without it, cried little Hans, and he took down his great fur coat and his warm scarlet cap, and tied a muffler round his throat and started off. Nos, nem baj, megleszek nélküle, kiáltotta kis Heinz, majd levette a nagy bundáját, a meleg, skarlátvörös sapkáját, és egy sálat kötött a nyaka köré, aztán útnak indult. What a dreadful storm it was! The night was so black that little Hans could hardly see, and the wind was so strong that he could scarcely stand. However, he was very courageous, and after he had been walking about 3 hours, he arrived at the doctor's house and knocked at the door. Micsoda borzalmas vihar volt! Az éjszaka olyan sötét volt, hogy kis Heinz alig látott, és a szél olyan erős volt, hogy alig tudott megállni a lábán. Mégis, nagyon bátor volt, és 3 órányi gyaloglás után elérte az orvos házát, és bekopogott az ajtón. Who is there? Cried the doctor, putting his head out of his bedroom window. Ki az?
kiáltotta az orvos, miközben kidugta a fejét a hálószobája ablakán. Little Hans, doctor. Kis Heinz vagyok, doktor úr. What do you want, little Hans? Mit a karsh kiss Hans. The miller's son has fallen from a ladder, and has hurt himself, and the miller wants you to come at once. A molnár fia leesett egy létráról, és megsérült, és a molnár azt akarja, hogy azonnal jöjjön. All right, said the doctor, and he ordered his horse and his big boots and his lantern and came downstairs, and rode off in the direction of the miller's house, little Hans trudging behind him. Rendben, mondta az orvos, megparancsolta, hogy hozzák a lovát, felvette a nagy csizmáját. És a lámpását, majd lejött az emeletről, és a molnár háza felé indult, miközben kis Heinz mögötte baktatott. But the storm grew worse and worse, and the rain fell in torrents, and little Hans could not see where he was going, or keep up with the horse. At last he lost his way, and wandered off on the moor, which was a very dangerous place, as it was full of deep holes, and their poor little Hans was drowned. His body was found the next day by some goatherds, floating in a great pool of water, and was brought back by them to the cottage. De a vihar egyre erősödött, és az eső zuhogott, kis Heinz pedig nem látta, merre megy, és nem tudta tartani a lépést a lóval. Végül eltévedt, és a mocsár felé tévedt, ami nagyon veszélyes hely volt, mert tele volt mély gödrökkel. Ott szegény kis Heinz megfulladt. Másnap kecskepásztorok találták meg a testét, amely egy nagy víztócsában lebegett, és visszavitték a kunyhóba. Everybody went to little Hans' funeral, as he was so popular, and the miller was the chief mourner. Mindenki elment kis Heinz temetésére, mert annyira népszerű volt, és a molnár volt a fő gyászoló. As I was his best friend, said the miller, it is only fair that I should have the best place. So he walked at the head of the procession in a long black cloak, and every now and then he wiped his eyes with a big pocket handkerchief. Mivel én voltam a legjobb barátja, mondta a molnár, csak természetes, hogy nekem kell a legjobb helyet kapnom. Így ő ment a menet élén egy hosszú fekete köpenyben, és időnként egy nagy zsebkendővel törölgette a szemeit. Little Hans is certainly a great loss to everyone, said the blacksmith when the funeral was over, and they were all seated comfortably in the inn, drinking spiced wine and eating sweet cakes. Kétségtelen, hogy kis Heinz mindenkinek nagy veszteség, mondta a kovács, amikor a temetésnek vége volt, és mindannyian kényelmesen ültek a fogadóban, forralt bort ittak, és édes süteményeket ettek. A great loss to me at any rate, answered the miller. Why, I had as good as given him my wheelbarrow, and now I really don't know what to do with it. It is very much in my way at home, and it is in such bad repair that I could not get anything for it if I sold it. I will certainly take care not to give away anything again. One always suffers for being generous. Minden esetre nekem nagy veszteség, válaszolta a molnár, hiszen gyakorlatilag odaadtam neki a talicskámat, és most már tényleg nem tudom, mit kezdjek vele. Otthon csak útban van. És olyan rossz állapotban van, hogy semmit sem kapnék érte, ha eladnám. Határozottan. Ügyelni fogok rá, hogy soha többé ne adjak el semmit. Az ember mindig megszenvedi, ha nagy lelkű. Well, said the water rat after a long pause. Nos, mondta a vízipatkány hosszú szünet után. Well, that is the end, said the linnet. Nos, ez a vége, mondta a zöldike. But what became of the miller? asked the water rat. De mi lett a molnárral? kérdezte a vízipatkány. Oh, I really don't know, replied the linnet, and I am sure that I don't care. Oh, tényleg nem tudom, válaszolta a zöldike, és biztosan nem is érdekel. It is quite evident then that you have no sympathy in your nature, said the water rat. Ez egészen nyilvánvaló, hogy semmi együttérzés nincs benned, mondta a vízipatkány. I am afraid you don't quite see the moral of the story, remarked the linnet. Attól tartok, nem igazán érted a történet tanulságát, jegyezte meg a zöldike. The what? Screamed the water rat. A mit? Kiáltotta a vízipatkány. The moral.
A tanulságot. Do you mean to say that the story has a moral? Azt akarod mondani, hogy a történetnek van tanulsága. Certainly, said the linnet. Természetesen, mondta a zöldike. Well, really, said the water rat in a very angry manner. I think you should have told me that before you began. If you had done so, I certainly would not have listened to you. In fact, I should have said pooh, like the critic. However, I can say it now. So he shouted out pooh at the top of his voice, gave a whisk with his tail, and went back into his hole. Nos, tényleg, mondta a vízipatkány nagyon mérgesen. Úgy gondolom, előre kellett volna szólnod, hogy van tanulsága a történetnek. Ha ezt tetted volna, biztosan nem hallgattalak volna meg. Sőt, azt mondtam volna, hogy PFF, mint a kritikus. De most is megtehetem, így aztán telitorokból kiabálta. PFF, majd egy suhintást tett a farkával, és visszament a lyukába. And how do you like the water rat? Asked the duck, who came paddling up some minutes afterwards. He has a great many good points, but for my own part one have a mother's feelings, and I can never look at a confirmed bachelor without the tears coming into my eyes. És mit gondolsz a vízipatkányról? Kérdezte a kacsa, aki néhány perccel később totyogott oda. Van neki sok jó tulajdonsága, de én, mint anya, soha nem tudok úgy nézni egy megrögzött aglegényre, hogy ne jöjjenek könnyek a szemembe. I am rather afraid that I have annoyed him, answered the linnet. The fact is, that I told him a story with a moral. Attól tartok, kissé bosszantottam őt, válaszolta a zöldike. Az az igazság, hogy elmeséltem neki egy történetet tanulsággal. Ah, that is always a very dangerous thing to do, said the duck. Ez mindig nagyon veszélyes dolog, mondta a kacsa. And I quite agree with her. És teljesen egyetértek vele. Thank you for listening. Please subscribe for more opportunities to listen to bilingual stories like this. Check out our playlist section for many other languages you can listen to. Remember, getting lots of passive listening in your target language whilst you wash dishes, work out or commute, is a very easy way to skyrocket your language progress. Try it out for yourself. We hope we will spend more time with you again soon, enjoying languages and great stories together.